Na, sziasztok srácok és lányok, én ma ilyen tök jó hobbit találtam, és ezt fogjuk kivinni ebbe a sorozatba, vagy hát ameddig van. Jó kis biciklis hobbi. Pedig még eléggé könnyű, hogy mondjam. Szóval így világ legkönnyebb hobbija, majdnem, mert vannak benne olyan részek, mint például ez, amit nagyon nehéz megcsinálni, de egy jó ugrással meg lehet. Ez lassít, meg ezeket nem lehet átugrani. Ez ilyen nagy ugrás, amikor feljebb mész, akkor lelassít. Látjátok, szóval nem olyan, hogy túl könnyű, de azért kivihető. Ja, szóval inkább lassít, mint hogy nehezebb legyen. De azért mondjuk egy gyorsan menni és ugrani egy ilyen pirosnak, például itt, tehát egy kicsit rossz érzés, és így elbuktad, és kezdheted újra, nem a egész hobbit, na látjátok, és nem csak a checkpointról. Oké, jó. Látjátok, szóval egy rossz ugrás és kiestél. De jó volt ez a fagyás. Valamikor sikerült itt az oldalon átugrani. Itt van az ablak. Na, innentől lehet, hogy kocsi hangok is jönnek. Na, akkor... És itt jön felül, látjátok így, szóval nem nagyon nehéz, de azért különösen. Ez az akadály például nagyon nehéz. Csak már sokszor megcsináltam, ezért tudom, hogyan kell. Ezt pedig nem tudom, hogy miért rontottam el. Kicsit a karakterek bugosak szoktak lenni. Jó. És akkor itt megállunk. Így. Mintha profi lennék. Jó, és itt ezt átugorjuk, és itt lemegyünk köz. Oké. Speedrunner. Want. Úgy. Jó. Oké. Ezt ide. Hú, jó. Ugrálni kell. Megpróbáljam így egybe látni, szóval így. Meg lehet csinálni, csak lassul meg le is lehet esni, szóval inkább... Jó, ez nem olyan piros, csak ez eldök. Olyan piros sem lenne. Jaj! Jó. Ez kicsit egyszerű volt. Jó! Szemfeltetek a nyelvét. De lassúak. Na, az, Jó. És én belekanyarodok. Mint a kezem le lenne izélni. Le lenne kicsit választva róla. Mi volt ez? Ja, jó van. Na,
Amúgy látjátok, hogy 42-es, mert 99-esnél a 43-asnál vagyok. Ez még elsőnek nehezebb volt kivinni, szóval ha akartok egy ilyen jót, akkor ajánlom ezt a játékot, majd megmutatom. Na, itt csukjátok be a szemeteket. Na, és kinyithatjátok. Mini labirintus. Csak hogy ne lássátok. Oké. Az, menjünk neki. De amúgy elég, hogyha az első kerék hozzáér a talajhoz. Látjátok? És akkor már is fel tudsz borulni, de ugrani is tudsz együtt. Szóval nézzétek, szóval így. Elég, hogyha csak az egyik kerék ér hozzá. Látjátok? Most már csak nem mutatom. Mindjárt. Szóval nagyon pro tip, így. Na jó, majd látjátok, amikor csak az... Látjátok, ez csak a legelső kerék ért hozzá, és úgy sikerült ugranom. Ez egy nagyon pro tip. Jó, úgy. Jó. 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 Nem jó. Nem jó. Jó. Hups. Ja, meg hogyha ilyen lejtő van felfelé, ezt jól megaszontam, akkor ugráljatok. És akkor nem fogtok annyi gyorsaságot veszteni. És hamarabb kész. Meg nagyobbat tudtok a végén ugrani. Mindjárt mutatom. Például látjátok, ott van az a lejtő. Vagy hát fejtő. Sőt, ugrok, és úgy kevesebb. Gyorsabban mentem, szóval nézzétek, most, hogyha így mennék, akkor lelassulnék. De ha így mennék, akkor látjátok, hogy sokkal gyorsabb voltam. Na ez... Nem baj. Most az lenne a kihívás, hogy 10 perc alatt sikerüljön. Akkor 10 perc. Nem van rá, akkor szerintem most ez sikerülni fog. Vagy, inkább nem. Ez olyan. Legalább 11 lesz. Jó. És itt még egy pro tip, így kell. Így sokkal gyorsabb szerintem. És akkor nem mentek neki. Na ezt a részét utálom. Így. Néha le is kell lassulni, szóval nem egyből kell rohanni. Szóval vannak olyan helyek, ahol kicsit könnyebb. Látjátok, ugortam és tovább repültem. Szóval, hogyha közel vagytok egy piroshoz, és lendület van piros felé, akkor ne ugorjatok. Csak nyomjátok az ellenkező irányba. Oké. Például most levegőben voltam, ezért nem bírtam kanyarodni ilyen gyorsan. Akkor így, ugyanúgy ugrottam. Amúgy ez is tök jó fizika, figyeljétek, hogy logikus. Jó, hát nem akarok motort venni, de megint ugrok. Nekem itt be van építve a üvelykujjamba, hogy lájkujjamba, hogy ugorni kell. Oké. Jó, ennyi, kész, vége. Oké.
ez jó nehézkes volt. Mindjárt vége. Kérdezhetitek, hogy azok mi? Nem tudom. Csak oda lehet menni, ott van. Nem tesz hozzá semmit se a játékos, csak helyet foglal. De már mindjárt elérjük a 99-et, és azért mondtam, hogy sorozat, mert nem csak ez a World of Day van, hanem World 2 is lehet, így World 3 is van. Szóval készüljetek, hogy lesz még. Nem tudom, például ma megcsinálom még ezt a részt. Nem tudom. Mi ez? Spin. Oh. Jó. Oké. Jó van. Egyetértek. Gravity Coil ingyen? Oké. Jó. Például ő nem. Néha, látjátok, hogy néha le kell azért lassulni. Puha! Puha! Mintha... Igen, ezt például elrontottam. Jó. Én ezt már úgy többször... De miért nem rakom be a Gravity Coil-t? Jó, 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 nem jó. De... 3, 4, 6, jó! 2, 3, elértem már a 90-es szintöt. Mi is nem sokára elérjük, már láthatni, ott van jó messzire. És... Jó. Jó. Menjél már! Még ne! Jó, most már jobban volhatsz. De még ezt talán meg tudom csinálni veled? Nem bírom. Pont ott fogyott el. Tök jó, hogy figyeltek arra, hogy pont 2 perc múlva tűnjön el. Ez egy kicsit fura a akadály, de sikerült. Ez is ilyen nézkesebb. Jó. Nem jó. Az ott nagyon beszivattak, mint az a lyuk. Jó. Jó. Még 39 halálunk volt. Vagy hát halálom. Oké. Tudjátok mit? Ti is próbáljátok meg ezt kivinni. És írjátok le, hogy hány halállal sikerült. Itt bal alsó sarokba írja. De már ott van a vége, innen látom. Ott az utolsó golyó. És elrontom! És utána is elbukom. Ez nagyon jó. Jó? Jó. Így. Ott vagyok. Ja, és itt van még egy mindenféle akadály. Na. Sziasztok!